Sziasztok! Ha azt kérdezem, hogy sorold fel a legtöbbet használt androidos alkalmazásokat, akkor biztos, hogy a top listában benne lesz az a Google Maps, amivel nagyon sokan navigálunk, hiszen egy ponton mindenki akar menni valahová. A Google Maps-et általában nagyon sokan ismerik, de van néhány olyan rejtett trükkje, ami hát lehet, hogy hasznos lesz. Lesznek olyanok, amiket lehet, hogy ismertek, lesznek olyanok, amire azt mondjátok, hogy na hát, erről nem is tudtam, úgyhogy mutatnék 9 ilyen trükköt, vágjunk is bele! Sokan két ujjas csíptetéssel nagyítják és kicsinyítik a térképet, pedig ezt meg lehet csinálni másképp is. Kétszer kattintasz, és a második kattintást rajta hagyod, második tapintást a kijelzőn, és csak húzigálod az ujjadat föl meg le, és ezzel is meg lehet oldani a nagyítást és a kicsinyítést. A Google Maps tud parkolást rögzíteni, annyi a dolgot, hogy ahol vagy, arra rákattintasz, és ebben az esetben van itt egy ilyen lehetőség, hogy parkolás mentése. Ha ezt megnyomod, akkor ugye ott van, hogy már kikísírta, hogy ide parkoltál, és hogy innen alulról ezt felhúzod, akkor be tudsz írni hozzá jegyzetet, illetve azt is meg tudod határozni, hogy te mennyi időre vettél mondjuk parkolójegyet, és ha ezt beállítod, akkor 2 óra múlva, amikor ezt elmentetted, 2 óra múlva fog jelezni neked a készülék, hogy lejárt a parkolásod, és akkor nem felejted el újra elindítani a mobilparkolást, vagy bedobni az automatába a pénzt. Ha végeztél a dologgal, akkor a törlés gombbal megnyomod, és eltűnik az egész, hogy aztán utána újra tudjad használni egy másik szituációban. Ha te telefonnal navigálsz az autóban, és szeretnél közben zenét hallgatni, akkor lehet, hogy téged is zavar, hogy hogyha a zenét akarod nyeztetni, akkor állandóan váltanod kell az alkalmazások között, és hol a zenelejátszódat használod, hol pedig az a Maps-et. Ez nyilván nem feltétlenül komfortos, és nem is biztos, hogy teljesen biztonságos, de erre van egy szuper megoldás. Itt annyit kell csináljál, hogy megint megnyomod a profilképedet a Maps-ben, és itt pedig lemész a beállításokig, azon belül a navigációs beállításokig, és ennek a beállítási képernyőnek az alján van egy olyan, hogy a média vagy a zenelejátszó vezérlő gombjait kitegye a Maps a saját felületére. Ha ezt bekapcsolod, akkor megkérdezi, hogy melyik zenelejátszó alkalmazásot használod. Itt ugye nyilván lehet más is, tehát lehet például Spotify is, és ha kiválasztottad, akkor gyakorlatilag annyi történik, hogy ha visszamész, akkor azt fogod látni, hogy a navigáció közben, amit most én megpróbálok itt elindítani, itt van az a zenelejátszónak az ikonja, amit te választottál, és ha rányomsz, akkor tudsz változtatni a soundtrackek között, illetve le tudod állítani és újra tudod indítani a zenédet. Olyan helyre utazol, ahol vagy nincs nagyon lefedettség, vagy nagyon drága lenne a mobil internet, akkor van arra lehetőséged, hogy offline letöltsed a térképeket. Ezt úgy csinálod meg, hogy megint megnyomod a profilképedet. Itt látsz egy ilyet, hogy offline térképek, ezt megnyomod. Azt mondod, hogy szeretnéd kiválasztani a saját térképedet, és gyakorlatilag ebben az esetben meg tudod határozni azt a területet, amit szeretnél magadnak letölteni. Ugye ezt lehet nagyítani és kicsinyíteni is. Nyilván, hogyha nagyobb térképet töltesz le, akkor az több adatforgalommal jár, de hát ezt ugye csak egyszer kell megcsinálnod, és akkor szépen letölti neked a térképet. Úgyhogy ezt érdemes megtenni még az utazás előtt, és hogyha letöltötted offline-ba a térképet, akkor azon a térképen a Google Maps tökéletesen tud úgy is navigálni, hogy nincsen mobil internet kapcsolatod. Talán veled is előfordult már, hogy szerettél volna megnézni, hogy légvonalban milyen távolságra vannak egymástól helyek. Ezt úgy tudod megcsinálni, hogy lerakod az egyik pontra azt a gombostűt, amit már jól ismertek, és utána, hogyha itt egy kicsit lejjebb mész, akkor van itt egy ilyen távolságmérés opció, ha ezt megnyomod, akkor utána gyakorlatilag oda viheted a másik felét ennek a kvázi vonalzónak, ahova csak szeretnéd, és alul ugye folyamatosan írja a Maps, hogy mennyire messze van ez az adott pont attól a ponttól, amit te szeretnél lemérni, tehát elmehetsz egészen Bécsig vagy Luxemburgig, és akkor látod, hogy az hány, hát ugye ebben az esetben mérföld, de egyébként, hogy hány kilométeres távolságra van. Ha már úton vagy, de eszedbe jut, hogy kéne beiktatni egy köztes megállót, akkor nem kell az egész útvonalat újra tervezzed, hanem navigáció közben a nagyító ikonra, hogyha rákattintasz, akkor vannak különböző ilyen poik, vagyis hát érdekes pontok, amikre, hogyha ráböksz, akkor a Google Maps beállít neked, illetve felkínál neked számos ennek megfelelő útvonal közeli pontot, ahol meg tudsz állni, és amikor ezt az egyiket kiválasztod, akkor itt hozzá tudod adni ezt a megállót, és gyakorlatilag rögtön újra is tervezi az útvonaladat, kapásból arra az időre, amilyen idő a
köztes célpontnak a megérkezéséig, és egyébként pedig onnan, hogyha tovább mész, akkor a teljes útvonalat továbbra is be fogja tudni tervezni. Ha már tudod, hogy holnap reggel mondjuk hova szeretnél menni, és már most szeretnéd megnézni, hogy az általában ismert közlekedési információk alapján mikorra érnél oda, akkor amikor betervezted az útvonalat, akkor be tudod állítani, hogy mikor fogod elhagyni az ingatlant, de azt is be tudod állítani, hogy mikorra szeretnél odaérni arra a célpontra, amelyik téged érdekel, és ez lehet akár ugye egy holnapi nap is, és kérhetem azt is, hogy mondjuk este 8-ra érjek le a célpontra. Ebben az esetben áttervezi az útvonalat, és meghatározza neked azt, hogy mikor érdemes elindulnod, és milyen közlekedési módokat kell igénybe vennél annak érdekébe, hogy a megadott időre odaérj, ahova szeretnél érkezni. Ha már unod, hogy állandóan ezt a kis kék nyilat nézed, ami azt mutatja, hogy éppen hol tartózkodsz, akkor hogyha már navigációban vagy benne, és erre ráböksz, akkor tudsz választani másik típusú megjelenítést, tehát például lehet egy sárga sportkocsid, ha beállítod, akkor onnantól kezdve nem a nyilat fogod látni, hanem ezt a kis sárga sportkocsit, de ugye látjátok, hogy van még egy csomó egyéb alternatív lehetőség, ami között lehet válogatni, és ezzel egy picit át lehet alakítani, vagy színesebbé, vagy személyre szabottabbá lehet tenni a navigációt. A Google Maps rögzíti a helyzetedet, sőt, hogy adott esetben meg is tudod osztani valaki mással az éppen aktuális helyzetedet, de ha éppen egy olyan helyre mennél, amire nem szeretnél, hogy más tudjon, akkor a profilképedre, hogyha kattintasz, akkor be tudod kapcsolni az inkognitó módot itt, és ebben az esetben nem rögzíti a Maps azt, hogy merre jártál, és nem is osztja meg a helyzetedet mással, úgyhogy ezt itt tudod állítani. Ha kikapcsolod az inkognitó módot, és újra visszamész a profilképedre, akkor ugye van a saját idővonalad, ami mutatja, hogy merre jártál, illetve van a location sharing, vagyis a helymegosztás, ami pedig mutatja, hogy kivel van megosztva a helyzeted, itt őt el tudod távolítani, vagy hozzá tudsz adni új személyeket. Ugye itt látjátok, hogy itt meg tudod nyomni, hogy kivel szeretnéd, hogy megosztod a mindenféle lokációidat, és ebben az esetben ugye a névjegyzékedből, illetve a Google ismerőseidből ki tudod választani azt a személyt, akinek szeretnéd átadni azt, hogy éppen merre kolbászolsz. Remélem, hogy ezzel a 9 beállítással vagy trükkel tudtam abban segíteni, hogy egy picit komfortosabban használd a Google Maps-et. Igazából ez talán a világ egyik leggyakrabban használt alkalmazása, világszerte ismeri mindenki, és igazából lehet úgy állítgatni egy picikét, hogy komfortosabb legyen, egy picit több funkciót tudjon, és lehet, hogy tudtam neked olyan dolgot mutatni, amiről nem is tudtad, hogy a Google Maps tudja, miközben ott van a kezedben most már évek óta, szóval bízom benne, hogy hasznosnak tartod ezt a videót. Ha így van, akkor légy szíves, iratkozz fel a csatornára, és akkor nem fogsz lemaradni a későbben érkező tartalmainkról sem. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!